Na, sziasztok gyerekek, én Nikolász 78 vagyok, és ebben a videóban meg fogjuk szavazni, hogy na, nem bírok beszélni dolgok, na mindegy. Tehát, ugye nem sokára jön a Team of the Year, a TOTI a FC26-ban, és most meg fogom szavazni, hogy én kiket akarok látni itt a TOTI-ba, az idei TOTI-ba. Szóval, ja, nézzük, a kapustól kezdünk. Tehát itt van Alisson, Courtois, David Raya, Donnarumma, Neuer, Oblak és Svilar. Jó, oké. Szóval, fontos, és direkt úgy szavazok, hogy a szezonbeli teljesítmény alapján, tehát nem úgy, hogy de most olyan jó, inkább ezt akarom, hogy azért legyen már benne, hogy blablabla. Nem, itt tényleg megpróbálok felül szavazni. Szóval, ugye a kettemberre le is lehet szűkíteni, mivel Courtois vagy Donnarumma, szerintem. Tehát normál, Courtoisnak kéne kapni a Team of the Year-t, mert nagyon nagy szezon nyomtak. Én nyilván reálos vagyok, de hogy hát... Donnarumma. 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 Szóval, jött az egyik CB. Tehát, hát... Amúgy Gabriel, bocsánat. Most CB-ket nézem. Mácsó. Saliba. Igen, nyilván jó lenne egy Van Dijkot azért látni, meg egy Márquinhos, az ilyen nagyobb neveket azért, de hogy nem teljesítettek, nem volt ez most pont az ő szezonok amúgy. De hogy szerintem Gabriel az egyik, másik meg Schweipacho vagy Saliba. Mindegy, RB. Sú. Ez várjál, egy Dumfries, meg Koundé. RB-k. Hát... Legyen Koundé. RB-ben meg egyértelmű Nuno Mendes. Na jönnek a CM-ek. Nézzük. Tudnak olyan neveket, inkább nem ejtek ki. Bár Bellingham, Bruno, Caicedo, De Jong, Diaz, Doan, Evander, Gravenberg, Grimaldo, Højbjerg, Leonevski, Lamine mi van? Jamal. Bár ez McTominay, Musiala, Nico Paz. Itt benne vagyok, hey Nico, hát. Na, itt a Nico Williams, nem akár, Olise, Ozeni, Palmer, Pedri, Rafinha, mi? Salah? What the fuck? Lamine Yamal, Rafinha és Salah, az így mit csinálnak itt? Most egyértelmű, hogy Vitinha, meg Pedri, hát, meg Rafinha. Szerintem az eléggé egyértelmű volt, mert azért Rafinha azért szerintem hát azért az 5. hely az aranylabda szavazáson nem volt olyan fel, mert szerintem másodiknak kellett volna lennie, vagy harmadiknak, azért első szélek inkább Dembélének adtam volna, mindegy. De kicsit fura, hogy most Rafinha, Yamal meg Salah is CM-ekhez lehet berakni, hát ez mindegy. LV. Nézzük. Igen. Jó, de szerintem már egyértelmű. Hogy kötöm ide? Nem mindegy. Szerintem egyértelmű Dembélé. Tehát egyértelmű, hogy Dembélének ebbe az évbe kell kötelező kapnia egy Team of the Year-t. Tehát a Pali nyerte meg az aranylabdát. Tehát szerintem egykor így eléggé alap, hogy ezért, na. Antonio, ez gót lenne. Nyilván itt van Ronaldo, tehát nyilván én simán benne látom, hogy amúgy fog kapni, de hogy én most rá nem fogok szavazni. Mondtam, felül. Oké, Ronaldónak tényleg jó szezonja volt, de azért nem volt olyan szintéken. Messziről nem is beszéljük, de semmit nem tudok róla ebben a szezonban, mert semmi olyan nagy dologot nem csinált. Nyilván ugyanúgy vágta a gólokat, de hogy na. Mbappé, tehát ezt szerintem elég egyetem, Mbappének amúgy nem volt rossz szezonja. Bizony RV. Sú. Na igen. Tehát, hogy itt érdekes a szituáció.
Amúgy például Kane az brutálisan nagy gólmennyiséget hozott. Tehát annyi gólt rúgott ez, ami hihetetlen az képest, hogy már azért már... Na, tehát azért már kezd öregenni. Már nem azokban az években van, ahol az ember a legjobban játszik. De ahhoz képest tényleg nagyon nagyot ment. Van van Dója amúgy, aki azért nagyon föl lett kapva mostanság, amúgy tényleg azért nem rossz, meg ott van Gyökeres Viktor. Amúgy Lukaku. Mateta, Pulisic, Mbeumo, tehát ilyenek amúgy mit keresnek itt ezekre? Mi lehet szavazni? Még Dreyer. Érted? Egy MLS-es játékos. Még ez az Ayoze. What? Anthony meg az inkább szerintem egy mém. Anthony között nem volt azért. Nem lehet azt mondani Anthony-ra, hogy a Team of the Year. Amúgy. Most amúgy Kane vagy Ronaldo. Amúgy Kane vagy Ronaldo között gondolkozok. Kane vagy Ronaldo legyen. Mert ugye kettőknek nagyon jó szezonjuk volt szerintem. De ilyen Kane. Lehet, hogy Kane jobb lenne. Például benne gondolunk, hogy Ronaldo totilap amúgy sokkal jobb lenne statisztikákban. Meg Kane-nek nagyon nagy, az csak a lövése lenne kb. Mert fut, az biztos, hogy nem fog tudni cselezni meg ilyen közepes. Tehát egy Ronaldónak biztos, hogy jó lesz a shootingja, meg a dribblingje is. Az a pace az kérdéses amúgy, de biztos, hogy gyorsabb lesz, mint Kane. Tehát jó, legyen Ronaldo. Így. Szerintem így. But ez a Rafinha tényleg eléggé érdekes dolog az éjtő. Válaszunk egy kapitányt. De akkor egyetemű, ilyen legyen Roni. Így. Hát nekem ez az idei Team of the Year Top 11-em. Ezt úgy tudom, hogy a tavalyinál is megcsináltam talán, vagy a tavaly előttinél. Ezt a szavazást, már nem emlékszem pontosan. Nem tudom, hogy már kikre szavaztam. De mindegy. Írjátok meg kommentben, hogy szerintetek nektek mi a top 11 tettek a Team of the Year-be, mi a csapatotok. Hát reméljük, hogy amikor bejönnek, akkor valamelyiket ki is nyissuk. Na. Csumi!